Sziasztok! Urbex Dini vagyok, és ez egy bunkertúra. Gyertek, nézzük meg! Azt a mindenségét. Fú, gyerekek! Azt a kurva életben! Hú, micsoda orvosi szék! Kinain Budapest! Vérnyomás mérő! Azt a rohadt! Hú! Mik vannak itt? Micsoda orvosi lámpa. Azt a rohadt. Ez a szék. Hú. De nézzük, mi lesz még. Itt lehet átmenni a másik oldalba. Húha, ezek az épp régi lámpák. Az első emelet. Hú, micsoda párás levegő. Itt még vannak. Hú, szellőztető rendszer. Kesztyűk. Maszk. Régi székek. Azt a rohadt kurveget. Rengeteg gumicsizma. Hú, van ám rohadás, gyerekek. Nagyon tetszik. Hú, micsoda ágyak. Ez baromi jó. Rengeteg légzésű a maszkokhoz, táskák, dobozok, azt a mindenségét. Eléggé csúszós a plac. Egymerő víz az egész. Micsoda gyógyszerszak van. Azt a kurva életbe. Ez mind kulacs. Ez mind kulacs. És ez... Azt a kurva élet. Ez orvosi gyógyszerdobozok. Itt van a rengeteg katonai hordágy, ágykeretek. Hú. Gyerekek, ez nem semmi. Ez nem semmi. Nézzünk egy másik szintet. Jön a harmadik szint. Tilos a dohányzás. Ott van kijelölve. És itt mi van?
Tábori ágyak. Azt a kurva életbe. Padok. Eszi az enyészet. Itt is tábori ágyak. El van rohadva a vas. Szó szerint leesett magától a pléd, vagy a matrac. Azt a szentséget. Ott még lepedő még van. De ott is le van szakadva a rács. Azt a kurva életbe. Hú, gyerekek. Ezt nevezem. Ez igazi bunker. 4-es szint. Itt mit találunk? Itt is ugyanúgy. Padok. Padok vannak. És itt is padok. Meg egy régi szekrény. Valamit tartogat? Az valami vas. Alátét nagy anyák. Itt egy régi asztal, ami már majdnem összeszakad. Padok. Fú, 5-ös szint. Van ám pár tartalom. Azt a rohadt életbe. Hú, a kapcsoló szekrény. Kapcsolók. Szanaszéje eszi az idő. És szó szerint az idő eszi szét. Hú. Ez nem piskóta. Itt is padok, régi vödrök. És ott lehet feljönni a másik szintre. Nos, gyerekek, akkor meg kell találni az átjárót. Nincs átjáró, akkor ott van az átjáró. Mindjárt folytatom. Na, azt mondja, hogy itt is van egy helyiség még. Még egy kis helyiség. Mit tartogat? Itt vannak rossz ládák. Azt a mindenségét. Fú, gyerekek. Orvosi ládák. Azt a... És ez még nagyon békebeli. Nagyon-nagyon békebeli. Be van stócolva ide minden. Meg persze áll a víz is. Figyelem. 5 percen belül védekezz. Cseppfolyós harci gáz szennyezés esetén 5 percen belül védekezz. Mi lehet ebbe? Vegye ki az ampullát, rázd fel. Kemény tárgyhoz ütve törd össze, csak a szennyezett helyre. Erélyesen nyomkodd, legalább 1 perc használat után. Az ampulla biztos módon megsemmisíthető, sebre, szemre nem alkalmazható. 1953 ampullák ezrei. Hú, gyerekek. Ez mind ampulla. Ampullák, elsősegélytarisznyák, dobozok, kötszerek.
ilyen vízzel, meg mindenütt kémcső. Jó tinta. Jód tintola. Elnézést. Itt is. A dobozt is széteszi az idő. Széteszi az idő. És itt nincs vandalizmus. Itt mindent az idő tesz magáévá. Sebkötöző csomag. Egy rohedli. Az milyen háztartási vatta. Abban is van jó pár. Gyerekek. Azt a rohadt életbe. Ott is elsősegélydoboz fönt. Vagy tarisznyák lábamnál is. És akkor ez egy helyiség. És lényegében ez a helyiség, ez ennyi. Itt át lehet menni a másik oldalra. Jó. Na, akkor átjöttünk a másik felébe. Itt az agregát. Csak itt még annyi víz áll, hogy közelem nem is tudnék menni. Mert be az igazében. Ott van a sarokban egy WC. Ahogy látom, az is rostás, úgyhogy vas. Elektromos kapcsolók. Elektromos tábla. Szekrény. Főkapcsoló. Ez sem egy gyerek ez az agregát. És itt egy másik kapcsoló. Aztán mindenit gyerekek. Ez nem semmi helyszín. Itt a másik bejárata. Ez egy lépcső alatti tároló. Fogasok itt vannak. Ez meg valami mászószék, vagy mi lehet? Egyes szint a túloldalt. Nézzük az egyes szint. Fahordágy. Padak. Szivacstemések. Van itt minden gyerekek. Azt a kurváját. Na nézzük, mi a következő. Itt is még több szivacsbetét. Tilos a dohányzás, falhoz támaszkodni tilos. Akkor már csak a falhoz támaszkodni tilos. Hiányzik, mert rágyújtottam. Itt padak vannak. Körbe. Ez meg az úgynevezett latrina. Ugye? A mobil WC. Ott a vedőr. És akkor ide rá kell trónolni, és akkor lehet intézni a nagy dolgot. Kettes szint. Még több pad. Jóha. Enyhén szétkorodált a szék. Még több pad.
szekrény szétmálva. Azt a kurva életbe. Fú. Ott a latrina. És itt is padok. A szellőztető minden helyiségbe. Hármas emelet, vagy harmadik emelet, szintén tábori ágyak. Itt is pad van. A víz is ellepedett. És magától elkorhattak az ágyak. Megette a rozsda az ágyakat. Ebbe többé nem kell már feküdni, mert nincs is hol. Ide a padokat rakták be. Itt is ágyak, ugyanúgy szétrohadva, megette az időket. De a lepedők még mindig megvannak. Azt a mindenségét. Fú, gyerekek. Ez egy igazi időkapszula. Ez megállt az 50-es évek végén. Következik 4. emelet. Itt is padok, ahogy látom. Na, itt már másfajta pad is van. Szétette az idő a fát. Magától porlad el a fa. Hú, a szekrény is teljes mértékben szétmegy. Itt is padok. És itt a legfelső emelet, az 5. emelet. Jó előbb, amikor mondtam, hogy mindjárt jelentkezek, akkor ott álltam. Mostan meg ezen az oldalán vagyok, és nézzük, hogy még mit rejteget. Itt is padok. Ó, itt még egész egybe van. A kapcsolók, a dugó, minden régi. Nem is lehet már kapcsolni, mert berohadt. Fú, gyerekek, óriási a páratartalom. Jaj, elcsúszok. Itt is padok. Minden helyiségben külön szellőztető motor. És igen, itt is. Ugye ez a szellőztetés ott van, hogy nyitva, zárva, ott is van egy csap belül. Ezek a szűrők, és ez meg maga a motor. És szó szerint széteszi az idő az épületet. Nos, akkor ez volt egy bunker. Urbex Bini voltam. Ha tetszenek a képeim, videóim, kövess be Face-en, TikTokon, YouTube-on,
és lesznek még izgalmas helyszínek. Sziasztok!